Sziasztok, én Nula vagyok, és itt van velem. Sziasztok, én Bálint vagyok újra. És ez itt a Rock of Age, és ebből lesz egy sorozat, hogy Bálint meg én harcolunk, és már el is kezdtük, csak hogy én azt sem tudom, hol vagyok, hogy hol a váram. Ez itt az én váram. Akkor ezt úgy kéne megcsinálni, hogy bevédem. Csak elsőnek is, hogy jól nézzünk ki, kell ilyen ide. Kell ide ilyen, és kell ide ilyen. A Szenzviti elég béna nekem, de ez a jó lesz. Ez az, véletlenül vettem egy rosszat. What is hell? Mi ez a pálya? Én se tudom, de jól lenne. Szerintem itt le tudok ugratni. Vagy, várj! Mi a szar ez? Sőt, és azt kéne tudni, hogy mi ez a pálya. Mert ezzel még soha nem jártam. Hát, na. Mert az én bajom. Na szóval, elég lassan megy az én kis golyóm. De nem problém, mert eltörtem egy táblát. Ne, csak ezt ne! Csak ezt... Oh. Az szerencsés, hogy jóval én leraktam valamit. Mit? Semmit nem látok, ami jó helyen lenne. Ami jó helyen. Hallod, de olyan szépen eltalált. Ez a gyönyörűséges ágy. Olyan jó neked, mert te ismered ezt a pályát. Mi? Még soha nem jártam rajta. Én csak ugratgatok, hallod, össze-vissza. De jó, rossz fele megyek és leestem. Most én jó fele megyek? Tehát... Ugye itt a vár, jó. Na jó, akkor én meg pont kikapok. Na, szóval, visszamegyünk az én váramhoz, és ott Úgy. teszünk egy kis jó intézkedést. Aha, ezt láttam. Már tudjuk, hova kell tenni mit. Csában. Így. Így. És akkor még megturbózom ezt egy kicsit. Itt ilyen kis visszamenőkékkel. És akkor arra teszek rá egy kis ilyet. Töké. Olyan csapdát csináltam benne, hogy egy hétig nem jutsz át rajta, hallod? Ez menő. Itt le tudok menni? Nem. Itt már igen! Yay! Yeah! Itt vagyok. Yeah! Aha, jó, aztán nem jutok fel. Nem nyerheted meg? Nem engedélyezni. Noel. Aha, te is levágod így az utakat. Te azt hiszed, hogy Benjamin Swaglin vagy. De nem. Elephant baby, csorda, köcsög, Bálint, de ezeket... Aha, jó. Olyan helyzetektől mentem meg magam. Hello, Mr. Golyó. De nem, még nincs vége. Ezzel még nincs vége. Mások így szokták mondani, de én úgy mondom, csak hogy nincs vége. Nincs vége. Főleg, hogy még tart a videó. Úristen, úristen! Úristen! Egy kis bug történt. Bam! I'm done. Na, várjál. Gyorsan még megpróbálnak megszopatni. Egy kis ilyennel, meg ilyennel. Csodálatos. Az a kérdés, hogy te itt már hogy mész át? Mondjuk az engem nem érdekel. De én már olyan pici gömb vagyok, hogy így... BOOM!
oda egyet, köszönöm. És így kell csodát csinálni. Na, szóval háttérbe dumálnak, csak nem nálam. Köszönöm, pékem. Duncs. Jó, dúcs. Ezt nem értettem amúgy, de jó. Szerintem amúgy főleg ilyen videók lesznek, miután kijátszottuk a Castle Crashert. Azután szerintem megvesszük a Saints Row-t hirdet, vagyis nekem már megvan Steam-en, csak Málinak nincsen. Na, abból amúgy jó lenne egy játszás. Ja, hogy csinálom Az a abba is. baj, én vagy 20 milliószor kivittem. Nem baj. Akkor megvesszük a Get Out of Hell-t. Hát mind a kettőnek. Hát az Cségóban úgyis sokat. Ja, nem várj. Nem keresünk Cségóban semmennyit. Nem szkemmerkedünk. Amúgy tényleg nem szkemmerkedünk. Uram, atyám, hát én most már kis gömb vagyok is lehetnem. Ilyen nincs. Dü. Hogy gondolod, legyen vége a videónak? Wow, hogy nézek ki? Dotface, hol volt? Dotface ez kell. Várd már meg, amíg én is Dotface, nem várok meg semmit. Wow, nem vég. Na és hát, ennek a videónak itt lenne vége. 7 perc volt, vagy 6. Az igen. Szóval, És menet volt. sziasztok! Sziasztok.